Először is szeretném megköszönni a rendezőknek, hogy meghívtak. Nagyon jól esik. De most keresem a szavakat, mert az előző szer után nehezen tudok megszólalni, és hát legfőképp nehezen tudok arról beszélni, amivel foglalkozok, és amit most igazából itt szeretnék elmondani, ami a tisztem. De talán mégis. A Feri itt az előbb szemléletesen érzékeltette velünk, hogy nekünk van egy szellemi hatalmunk. Ez a szellemi hatalom most nincs a megfelelő helyen. A magyar nemzet, a magyar társadalom egy idegen szellemi hatalom befolyásoltsága alatt van, mert aki befolyásolni tudja egy nép, egy társadalom gondolatait, aki megmondja, hogy mi helyes és mi a helytelen, mit szabad és mit nem, mi a jó, mi a rossz, az a legfőbb hatalom tulajdonosa. Ez a szellemi hatalom. Ez a hatalom, amelyik ma a magyar népet is, de mondjuk így a fejlett világ társadalmainak a tudatát uralja, ez idegen kézben van. Ez nem nemzeti érdekeket szolgál, nem tudjuk megnevezni, nem tudjuk befolyásolni, nem vagyunk rá hatással. Ennek a hatalomnak a befolyásoló eszköze, az első számú befolyásoló eszköze az a média. Ez a csatorna, amivel eljutnak az emberek tudatáig. A fősodratú média. A globális média, amelyik képeket vetít az emberek elé, hogy legyen sikeres, hogy legyen több pénze. Leegyszerűsítve és lerövidítve, ez a szellemi hatalom csapdában tartja a mai ember lelkét, szellemét és fizikai valóját is. Ha ezt felismerjük, végig gondoljuk, akkor feltehetjük a kérdést is, hogy tudunk ezen változtatni. Mert hogyha ez így nem jó, akkor változtatni kellene. És van egy jó hírem, 2016 a változás éve. Eljött a pillanat. Változtassunk. Ha már tudjuk, hogy milyen kell változtatni, akkor keressük meg az eszközt hozzá. Mint mondtam, a szellemi hatalom eszköze, a csatornája, az a média. És ma a magyar nemzetnek nincs saját médiája, nincs saját csatornája. Nincs egy olyan összekötő kapocs a nép és a magyar szellem között, amelyik közvetíti azt a szeretetet, amit itt az előbb kézzel foghattunk, tapinthattunk, amit érezhettünk. Ezt mi most itt megéreztük, de több millió honfitársunk ebből kimaradt. Nem is tud róla, mert nem jut el hozzá a hír. Tehát kell egy eszköz. Tehát honnét legyen ez? Hát teremtsük meg. Csak rajtunk áll. Január elején nekem is ez egy álomként jött le a megoldás, amikor is teljesen tisztán és egyszerűen láttam, hogy jöhet létre az a magyar társadalom által szervezett és felépített média, amely kiveszi az idegen hatalom kezéből, és visszaveszi azt, ami az övé.
mert hogy büszkék lehetünk magyarságunkra. Ez a pillanat, ezt én úgy neveztem el, hogy ez a fogantatás pillanata. Akkor fogant meg, hogy kell. Most a kihordási szakban vagyunk, már tervezzük, növekszik, és remélem, hogy nem kell sokat arra sem várni, hogy megszülessen, ténylegesen megkezdjen működését az a magyar média, amit a magyar társadalom szervez. Mint ahogy a formálódó babának is a szülők nevet adnak, mi is elneveztük már ezt a leendő reménységünket, boldogságunkat. A neve Mátyás Király TV. A választás, a névválasztás sok gondolkodás előzte meg, de aztán annyira kézenfekvő volt, hogy nem is lehet más. Mátyás király az utolsó szakrális királyunk, aki egy bomlófélben lévő országot, amit a pártoskodók, a pénzurak szanaszét próbáltak szakítani, egy ilyen országot vett át, és pár év alatt, évtized alatt Európa legfényesebb csillagává varázsolt, épített. Mátyás királyra nem tudott a mai kultúra sem semmi sarat dobálni, kiállt az idők próbáját. Mátyás király a nép bárki szemében ma is az igazságost jelenti. Érdekes, hogy a népmesékben, amikor a királyról van szó, egyedül Mátyás király van megnevesítve. Tehát van a királynak a gyereke, vagy ha megnevesíti a népmese, a magyar népmese a királyt, akkor az Mátyás király. Nos, ez a Mátyás Király TV, hát ez tőletek épül fel. Ehhez ti kelletek. Örömmel jelenthetem be, hogy a héten megszületett már ennek a televíziónak a web, az internetes felülete. Ennek a legfontosabb eleme az, hogy itt mind az, aki szeretne részt venni ennek a televíziónak a felépítésében, az itt regisztrálhat egy szándéknyilatkozattal. Ezt követően ezzel a szándéknyilatkozattal jelzi azt, hogy ő lojális, tehát segíteni, támogatni kívánja, és hát, hogy majd fogyasztója is lesz ennek a médiának. Még egy része van ennek a szándéknyilatkozatnak, az anyagi természetű. Nagyon érdekes, hogy amikor megfogant bennem ez a gondolat, és még akkor nem volt neve se, akkor én azt kérdeztem az emberektől, hogy lenne 1000 forintod arra, hogy még egy olyan média létrejön, ami neked szól, amit te készítesz, ami a te érdekeidet képvisel. És az ismerőseim között, akit megkérdeztem, mindenki azt mondta, hogy persze, 1000 forint az van. Aztán meglett a név, és akkor megfordítottuk, vagy megnéztük az 1000 forintos, és kiderült, hogy Mátyás király ott van rajta. Tehát, hogy érts végig, amióta az elmúlt 2 évben, amióta, mert én nem voltam médiás, 2 éve indult el ez a folyamat, hogy én erre a területre vetődtem, de folyamatosan az utamon állandóan oda vannak készítve ilyen csomagok. És azt érem meg, azt tapasztalom, hogy semmi sem véletlen. Tehát egy tervezett folyamat az, amiben én most közvetítek felétek. Most rendkívül fontos, hogy vigyétek a hírt. Most, hogy meghallgattátok ezt a pár mondatot, pár percet, meg kell, hogy mondjam, hogy most már ti is felelősek vagytok abban, és érezzétek ezt, hogy mikor jön létre az a média, amelyik segít felébredni a nemzetet. Ez a média a szeretetet fogja közvetíteni, és azért fog dolgozni, hogy a szeretet alapú társadalom jöjjön létre. Az emberek, akikkel találkozok, folyamatosan közvetítik felém az elégedetlenséget és a tenni akarást is, de harcolni akarnak, tüntetéseket szervezni, leváltani, ki vérmérséklete szerint erőteljesebben, vagy pedig csak jogi eszközökkel
Harcolni nem kell harcolni. A harc nem szül semmi jót. A harcból csak harc következik. A harcnak mindig áldozatai vannak. Akkor, amikor ellen megyünk, akkor pont azt az erőt éltetjük, amin változtatni szeretnénk. Nem kell harcolni, nem kell ellene menni, nekünk kell megváltozni. A változás nem kívülről jön, nem mástól kell várnunk. A változás bennünk zajlik. És hogyha mi megváltozunk, nem éltetjük azt a hatalmi struktúrát, amit ez az idegen szellemi hatalom ránk erőltetett, önös érdekei miatt, és rabságban tart. Tehát ha nem éltetjük ezt, ha megszabadulunk ettől, akkor ez a hatalom kártyavárként omlik össze. Hogy ezt egyszerű példával érzékeltessem, hogy ha nem mennél vásárolni a multinacionális céghez, mit gondolsz, mennyi idő múlva zárná be a boltjait? De addig, amíg a médiából az harsog, az a kép, hogy neked ezt a szennyezett élelmiszert kell megvenned, mert hogy az milyen finom, és hogy akciós, és addig, amíg elmész, amíg elfogadod ezt az irányítást, addig ez a hatalom, ez téged szellemileg, lelkileg és fizikailag is továbbra is rabságban tart. Ahhoz azonban, hogy honfitársainkat felébresszük még egyszer, ahhoz kell egy olyan média, amelyik ezt a láncot segít elvágni, amelyik valóban visszahelyezi méltó helyére örökségünket és őseink szellemét. Végezetül talán csak annyit, hogy tehát van már a Mátyás Király TV-nek weblapja, levelezési címe, el lehet érni bennünket, vannak közösségi oldalakon megjelenéseink. Az a kérésem, aki szeretne ebben segíteni, részt venni a szervezésben, nem miattam, hanem saját maga miatt, vagy a barátai miatt, a szerettei miatt, a családja miatt, a nemzet miatt, akkor az jelentkezzen, mert szükség van a segítő kezekre. Nem csak a kezekre, legfőképp szükség van a segítő szellemünkre is. Én köszönöm és remélem, hogy találkozunk még. Áldás!